Sziasztok, én Péter vagyok, és ez itt a Lost Biker csatorna. Június 22-e vasárnap van, és ma reggel az egyik olyan tevékenységet kellett folytatnom, amit nem igazán szeretek. Ez pedig a koránkelés, viszont a 6 órás kelés eredményeképpen most így 3 órakor már Portóban vagyok, és hogy miért, az mindjárt ki fog derülni, csak jussak ki a reptérről. Szerintem ott az én emberem. Használjuk ki ezt az 1 óra utazást arra, hogy egy kicsit meséljek nektek, hogy hol is vagyok, illetve hogy hova is megyek és hogy miért megyek. A Yamaha Tracer 7 és Tracer 7 GT modelleket fogjuk kipróbálni. Ez a Douro folyó völgye, ez az egyik legfontosabb ilyen motoros paradicsom, egy ilyen kanyar-mennyország állítólag. Portótól nagyjából 1 órára van ez a hely, itt Észak-Portugáliában, a portói hazája, a portugál borvidék, ami a világörökség része a borvidék miatt, de amúgy meg tele van kanyargós utakkal. Ezek eredetileg szamárösvények voltak, és ezek mostanra tökéletes aszfalt minőséggel ellátott, nagyon jó ritmikájú, kanyargós, gyönyörű panorámás utak. Azt is mondják egyébként, hogy a világ egyik legjobb motoros útja is itt van. Azt mondják, hogy a motoros youtuberek azok az élet császárai. Hát eddig én ezt nem éreztem, de most megpróbálok utána járni. Hát nem tudom, szerintetek? Akármennyire is kényeztet a Yamaha, akkor is azt fogom elmondani, amit gondolok. De amúgy jó kényeztetnek. Ez a két motor, amivel most el fogunk menni egy 280 kilométeres túrára itt a környéken. Ahogy jöttem a taxival, elképesztő látvány fogadott. Olyan kanyarok vannak itt a környéken, hogy az őrület, és úgy ránézésre elég tapadós az út, úgyhogy elindulunk, és meglátjuk, hogy milyen a túra. Jó reggelt kívánok, ez továbbra is a Lost Biker csatorna. Én Péter vagyok, és ez itt a Tracer 7 nemzetközi sajtó bemutatója. Portugáliában vagyunk, a Douro völgyben. Lássuk, hogy mire jutunk. Ahogy már megszokhattátok, a videó elején elsősorban az útról és a környékről mesélek, a motorra pedig később térek rá, mert ahhoz szeretnék először némi tapasztalatot gyűjteni, hogy legyen miről érdemben beszélni. A Douro völgyet elhagyva úti célunk az Alvao Nemzeti Park volt, Vila-real városától északnyugatra. Ez a hegyvidék gránit és palaformációkban gazdag, csúcsai sokszor elérik az 1300 métert is. Motorral kifejezetten élvezetes a régió, mivel szűk, jól kanyargó aszfaltutak vezetnek végig kisfalvakon és látványos kilátópontokon. Az utak állapota általában jó, bár helyenként szűk és meredek szakaszok is előfordulnak. A forgalom minimális, főleg hétköznapokon, így zavartalanul lehet élvezni a tájat. Na, akkor egy kicsit vlogoljunk. Most cseréltünk motort az imént, leraktam a dobozos GT-t, és megkaptam a kis piroskát. Hát a piroska az imádnivaló. Nekem mindig a piros tetszik, tudjátok, tök mindegy milyen futómű van benne, tök mindegy milyen extrák vannak a feketében, nekem a piros kell mindig. Ez most sincs máshogy. Bár ez ugyanaz a motor, van egy-két különbség, de nem túl sok. Például, ami nekem egy nagyon fontos különbség, hogy nincs végre
turbulencia a fejemen, ugyanis ez az alacsonyabb szélvédő, ez nagyon el van találva, ez pont jól dobja a szelet. Mániám ugye az, hogy tiszta levegőben motorozhassak, tehát a szélvédő által keltett turbulenciák azok ne pont a sisakomon jelenjenek meg, és ezzel a kicsi szélvédővel ez pont jó. Elképesztően tapadósak az utak, messze van ez a Portugália Magyarországról, de ha tehetitek, ide gyertek el motorozni, hát mi ez már? Valamit kevernek itt az aszfaltba, amit nálunk nem. Igen, Portugáliában sok helyen feltűnően tapadós az aszfalt, ami részben annak köszönhető, hogy a keverékhez kemény, nagy szemcséjű kőzetet, például gránitot vagy kvarcot adagolnak. Ezek az anyagok érdessé, úgymond harapóssá teszik a burkolatot, ami kiváló tapadást biztosít, viszont cserébe gyorsabban is eszi a gumikat. Aki hosszabb túrát tervez ide, főleg sportosabb gumikkal, annak érdemes szem előtt tartania, hogy a kopás üteme itt érezhetően intenzívebb lehet. Az Ibériai hegység és azon belül a Serra do Alvao tökéletes a Yamaha Tracer 7 számára. A túra ezen pontján kezdett el tudatosulni bennem, hogy a kis Tracer nagy dolgokat rejt magában, mert ezen kanyarkombinációkban olyan értékeket csillantott meg, amire nem igazán számítottam. Elkezdett tanítani motorozni. Tartottam tőle, hogy a sokkal erősebb motorok után, mint amilyen a Tracer 9 GT Plus is volt, majd nem fogom megtalálni az összhangot ezzel az adataiban sokkal szerényebb modellel, de itt a kanyar Mennyországban egyszer csak azon vettem észre magam, hogy jobban élvezem a motorozást, mint a nagyobb testvéreivel. Itt minden mozdulatnak tétje van. Teljesen megválasztott kanyarív, megfelelő bemeneti tempó, megfelelő sebességfokozat, tartott gáz, semmi felesleges fékezés, lendület, mert a tét nagy. Ha nem vagy elég precíz, lemaradsz. Ha hibázol, nem jár büntetés, csak az érzés, hogy már megint feltartod a mögötted jövőt. Viszont ha megtanulod a leckét, akkor te fogod letolni az előtted haladót. Hát, kedves nézők, nagyon jó ez a motor. Nem tudod megoldani a dolgokat vele erőből. Ez olybá tűnik, mintha probléma lenne, de egyáltalán nem, mert ez teszi élvezetessé a motorozást, hogy nem erőből kell megoldani, hanem lendületből. Le kell szokni a kanyar előtti fékezésről, jól megválasztott tempóval kell belemenni a kanyarba, és folyatni végig rajta. És akkor nem maradsz le a többiekről, ha ez jól sikerül. Hát nagyon-nagyon élvezetes ezzel a motorral menni, és nagyon jó kanyarítható. Ez még jobban tetszik, ez a piros, mint a GT, mert a GT egy kicsit magasabb ülés miatt, és hát ez is egy érdekes kérdés. Én nem gondoltam volna, hogy én még így nem cseréltem motort, hogy egymás után ülök oda-vissza többször, egy kicsit magasabb, kicsit alacsonyabb motorra, és hát ez a néhány centi, amivel a GT magasabb, mint ez, hát rengeteget számít. És nekem ennek a kis piroskának az üléspozíciója, ez jobban tetszik, mint a másik. A szélvédő az 1 milliószor jobban tetszik, ez a pici. Nincs is akkora turbulencia a fejemen, tehát nagyon kellemes vele motorozni. És így dobozok nélkül a stabilitása is egy kicsit jobb. Nem volt rossz a GT, és nem éreztem libegősnek vagy ilyesmi, de ez meg még jobb.
Ezt a motort már most nagyon ajánlom azoknak, akik szeretnének a motorozásukban fejlődni, mert ezzel lehet. Ez akár kezdőknek is jó lehet, de olyan újrakezdőknek, akik szeretnék fölépíteni újra a motorozásukat, ez egy nagyon jó lépcsőfok, mert ez a motor, ez tanít motorozni. És közben pedig nem úgy érzed magad, mint az iskolapadban, csak el kell jönni olyan helyre, ahol jók az utak. Az ebéd utáni programot sietősre vettük, mert felmerült némi eső lehetősége. Teraszos szőlőültetvények között ereszkedtünk le Sabrosa városából a Marau-hegység oldalában egészen a Douro folyóig. Szerintem ez a szakasz volt a túra fénypontja, pazarlátvány, élvezetes kanyarok. Az idei évem eddigi legjobb motorozása. You walked in on the air and seemed to leave this room. I just had to find a way to get next to you. I'm here to testify, give me a chance, I'm satisfied. Captivate your heart and I'll blow your mind. Don't wanna pass me up cause I'm one of a kind. Eyes on, checking me out, trying to figure out what I'm all about. Wondering if my love will make you scream and shout. If I don't remember, so figure it out. A folyót elhagyva visszatértünk a hegyek közé, utolsó említésre méltó célpontunk a Montemuro-hegység ősi hágója, az 1200 méter felett húzódó Portas de Montemuro volt. Itt a hosszabb, nyújtottabb kanyarokban kideríthettük, mennyire stabil a motor a nagyobb tempós kanyarodás közben. A 7-es futóműve állta a próbát. Feszesen követte le az utat, még az idomokat ostromló viharos erejű szél sem tudta kizökkenteni. Would you mind if I took your hand out on the floor, baby? Let's dance. Extended cut, DJ, make it last. We're the only ones in here. We're so into this groove, intoxicated by the way our bodies move. Testify, hey, chance I'm satisfied. Hey, and I'll blow your mind. Don't wanna pass me up 'cause I'm one of a kind. So checking me out, trying to figure out what I'm all about. Come on, if my love will make you scream and shout. If I don't remember first, I'm gonna figure it out. Végül fél 6 körül értünk vissza a szállásunkra, ahol széles vigyorral és tele pozitív érzésekkel szálltam le a motorról. A tapasztalatgyűjtés megvolt, szerintem nem jelent majd gondot hosszasan beszélni erről a típusról. Most pedig a csatorna támogatói kérnek nagyjából 1 perc figyelmet. Először is köszönöm a hozzájárulást a csatornatagoknak és a kommentmezőben szuper köszönetet küldőknek. Ha tetszik a műsor, csatlakozz te is hozzájuk. Minden segítség jól jön. A csatorna fő támogatója a Top Motor Tatabánya. Állandó partnerem az R17.hu motorgumi webáruház. Motorjaim a Box utca szerviz tartja karban. Túráim során a Brubeck aláöltözőit viselem, link és kuponkód a leírásban. Quadlock telefontartókkal a motobox.hu webáruház lát el. Bőrruháim karbantartását és testre szabását a Cölöpművek végzi. Offroad védőfelszerelésekkel, kiegészítőkkel az Auner Motorsport és az mxguards.com lát el. Az utakon a biztonságomról a Top Motor Tatabánya gondoskodik. Nekik külön köszönöm a Shoei XSPR Pro sisakomat, TCX csizmámat, Alpinstars bőrruhámat és légzsákos mellényeimet. Igazán jó ezekben motorozni. Ha tetszik a műsor, a köszönetet feliratkozással és egy lájkkal is kimutathatod. Ezzel a 2 motorral jártuk be a Douro völgyet, körülbelül 280 kilométert mentünk, voltunk hegyek tetején, voltunk is falvakban, mentünk vékony, kanyargós, ritmusos utakon, amelyek nagyon tapadtak, illetve még autópályára is feltévettünk, hogy azt is kipróbáljuk, lássuk, hogy milyen volt a túra. Először is kezdjük azzal, hogy mi is ez a 2 motor. A Tracer 7, ez a középkategória. És nagyon jó ez az elnevezés, mert szerintem a középkategória hivatott arra, hogy megtanulj rajta motorozni. Ez már nem az első motorod, amit azért vettél, hogy amikor kitolod a garázsból, akkor egyből eldöntsed, mert még azt se tudod, hogy fogjad meg. Mindenki azért első motornak egy ilyen valami egyszerű kis dolgot vesz, amit nem sajnál, aztán hamar rájön, hogy hú, jó lenne egy új motor, hogyha megteheti, vesz egy új motort, és ilyenkor nem kell elkövetni azt a hibát, hogy megvesszük a legnagyobbat, mert hát
nem akarok én motort cserélni minden évben. Egyrészt lehet, hogy nem is fogsz minden évben motort cserélni, mert lehet, hogy megelégszel azzal, amit kapsz, viszont ha meg motort kell cserélned, inkább ott áldozzál, mint hogy azzal, hogy nem tanulsz meg rendesen motorozni. Ezen a motoron meg fogsz tanulni rendesen motorozni. Elmondom, hogy mire alapozom ezt a tézisemet. A Tracer 7 az a szerencsés szint, ahol még elkövethetsz hibákat, és ez nem fogja megbosszulni azonnal önmagát. Nézzük, hogy mi van egy CP3-as 3-hengeres motorral szerelt Tracer 9-ben. Elképesztő motorerőd van, ha hibázol, akkor az elektronika ki fogja javítani. Kis villanás a műszerfalon jelzi, hogy hát igen, most is beavatkozott az IMU egység, beavatkozott a kipörgésgátló, az ABS már megint megfogta a hátulját, vagy az elejét, vagy éppen amit kellett. Van, amikor visszajelzést se kapsz, hiszen az IMU már az előtt beavatkozik, hogy a baj megtörténjen. És nem fogod tudni azt, hogy mikor követtél el hibát, mikor érted el a határait, akár a motornak, akár saját magadnak. Ha meg esetleg ne történjen meg, de elesel vele, akkor ott fogsz csodálkozni, hogy hát volt valahol határa ennek az egésznek, és hát ugye minden motornak és minden elektronikának, nyugodjunk meg, van határa. Ezzel a motorral, amiben nincsen IMU, csak egy ABS és egy viszonylag egyszerű kipörgésgátló, 2 menetmód, elektromos gázkar, körülbelül ez az elektronikai csomag. Ezzel a motorral, ha elkövetsz hibát, ez fogja jelezni. Mondok egy példát, mentem vele kanyarba, kicsit szűkíteni akartam a kanyarévet, és egy kicsit több hátsó féket adtam, mint kellett volna. A hátulja egy kicsit elment, éreztem, hogy most van az, amikor elértem a határát, jött a jelzés, jött rá a reakció, és kijavítottam a hibát. És akkor megtanultam, hogy ennek a motornak kanyarban, a hátsó fékkel itt van a határa körülbelül ezen az úton. Ha ezt egy IMU vezérli, akkor nem is tudom meg, hogy megcsúsztam konkrétan. Viszont itt megtudtam. Ez a motorerő, ez a 73-74 lóerő engedi, hogy hibázzál, és nem fogja megbosszulni magát azonnal. Egy 120 lóerős motornál, ha elmegy valami, akkor ott lehet, hogy abból már baj van. Ezért is van benne az elektronika, hogy ezeket megfogja. A 73 lóerőnél még bőven van időd korrigálni, még bőven van lehetőséget korrigálni, ez nem fog neked támadni minden egyes motorozáskor. Ezzel a motorral meg tudod tanulni egyrészt a határaidat. Aztán mi a másik dolog, amit meg tudsz tanulni? Az, hogy egy erős motor erőből megold mindent. Mentek együtt, vannak, akik jól tudnak motorozni, meg vannak, akik kevésbé. Akik kevésbé, ők a kanyarba általában lemaradnak, mert nem tanultak meg rendesen kanyarodni, majd a kanyar kijáraton húznak egy nagy gázt, persze a kipörgésgátló az megfogja, úgyhogy nem tudnak igazából túl nagy gázt húzni, marha nagy tempóval utolérik a csapatot, majd kezdődik az egész előről. Hát ezzel a motorral ezt nem csinálod meg. Ha nincsen elég jó kanyartempód, akkor bizony lemaradsz, és nem fogod őket utolérni az egyenesben, mert hát nem tudsz akkora gázt húzni. Ezen a motoron például a megfelelő sebességi fokozatot be kell váltanod. Nincs olyan, hogy majd nyomatékból megoldod. Persze pont itt a Douro völgyben ez az egész nap úgy nézett ki, hogy én beraktam harmadikba, és nagyjából az mindenre jó volt, mert hát azért ez a nyomaték, ami ebben van, és főleg annak a nyomaték görbének az egyenessége, tehát a nem görbesége, az, ami ezt a motort eléggé motorozhatóvá teszi ilyen szerpentineken, hiszen itt harmadikban nagyjából mindenhol jó volt. A hosszabb kanyarokban negyediket is el lehetett váltani, illetve nagyon ritkán néha kellett a második, de úgy nagyjából a harmadik elég volt mindenhova. Na de, hogyha te úgy abszolút kihegyezetten akarsz egy ilyen motorral motorozni, akkor bizony váltogatni fogsz sokat. Ha beváltottad a megfelelő sebességi fokozatot, akkor meg lesz az esélyed arra, hogy a kanyartempód az a lehető legmagasabb legyen, és végig tartod a kanyart, szépen végig folyatod, és utána egy ilyen szolid kigyorsítással, de tulajdonképpen így inkább nagy lendülettel mész a következő kanyar felé. A következő kanyarnál is nem egy hatalmas fékezéssel kezded, mert túl gyorsan közelítetted meg a kanyart, hanem nagyjából ugyanazzal a tempóval jössz a kanyarhoz, mint amennyivel benni fogsz benne, tartod a gázt és mész tovább. És ez egy ilyen folyatós motorozás. Ezt én is próbáltam megtanulni, mert hogy nem olyan sűrűn van az embernek erre szükség. Amikor ott a motorerő, akkor ellustul és megoldja, oda húzok neki, aztán megy. Így szépen, jól megválasztva a kanyartempót, jól megválasztva a sebességi fokozatot, elképesztően élvezeteset lehet motorozni, és ilyenkor jössz rá arra, hogy te vezeted a motort, és nem a motor vezet téged. Ezekkel az érzésekkel szálltam le a 280 km után, hogy én ma motoroztam. Én ma uraltam a motort. Megmondom őszintén, nem minden pillanatban sikerült, van, amikor lemaradtam, és van, amikor pedig toltam az előttem lévőket, mert akkor éppen ők voltak egy kicsit rosszabb paszban. Mindig emlegettem itt a motorerőt, tehát 73 lóerő, azért az nem annyira kevés, az ahhoz már bőven elég, hogy egy élvezeteset motorozzál. Ez a motor nagyon jól gyorsul, persze nem úgy, mint egy 120 lóerős, hanem úgy, mint egy 73 lóerős, ami elég könnyű. És itt el is érkeztünk egy nagyon fontos dologra, hogy ennek a motornak a másik titka az, hogy nem nehéz. Főleg a kis piroska, ami nekem a kedvencem volt, ő 203 kg feltankolva. Hát az egy könnyű motornak számít ebben a túra szegmensben.
ő pedig 2.12, ugye neki vannak dobozai, meg vastagabb az ülése, azt hiszem, hogy más ilyen súlyt növelő tényező nincs rajta. Hát megmondom őszintén, hogy egyszer nem volt olyan, hogy úgy azt éreztem volna, hogy több lóerőre volna szükségem. Inkább azzal volt a probléma, hogy marha csendes ez a motor, tehát nem nagyon érződik rajta az, hogy mennyivel mész. Tehát nem üvölt. A túra során nem fáradtam el a nagy zajtól, viszont ennek meg volt az a hátránya, hogy fogalmam se volt, hogy mennyivel megyek. És nagyon sokszor volt az, hogy na most utolérem a többieket, jó, de nem kéne 100-nál többel menni nagyon, gondoltam én, és ekkor volt 150. Szóval bír ez a motor haladni, ha akar, és 150-nél sem erőlködött. És ez az egyenletes nyomatékleadás, ez azt eredményezte, hogy még 150-nél is gyorsult volna. De 120-nál simán, tehát így az autópályán, amikor mentünk, így 120-ról elkezdtem neki húzni, és teljesen jól előztem vele. Mindkét motort a CP2-es erőforrás hajtja, amit 2014 óta fejlesztenek, tehát most már így a tökére van az egész csiszolgatva. Nagyon kiegyensúlyozott, alig éreztem vibrációt, talán magas fordulaton az ülésen lehetett egy kicsit érezni, hogy rezeg, de hát alig. 690 köbcenti, 73 lóerő, és nagyon jól viszi ezt a könnyű motort. A CP azt jelenti, hogy crossplane, ami egyébként a főtengely elrendezésre utal. Ez adja meg a lehetőségét annak, hogy sokkal kontrollálhatóbb legyen a nyomaték, érzésre úgy 3000-től kezdve rendelkezésre áll az a nyomaték mennyiség, amivel jól lehet ezt a motort irányítani, és az így nem fogy el. A modell története egyébként 2014-ben az MT-07 megjelenésével kezdődött, abban mutatták be ugyanis ezt a CP2-es blokkot, aztán 2016-ban a Yamaha-nál rájöttek, hogy itt a túramotor forradalom, és megépítették a MT-07 Tracer elnevezésű motort, ami egy magasított, túrásabb kivitel volt, mint az MT-07 sima verziója. 2018-ban aztán megkapta ez a modell is az önálló jogot, Tracer 700 néven, így már nem az MT-07 egyik változata volt, hanem egy önálló Yamaha túra sportmotor a középkategóriában. Aztán 2021-ben eljutottunk oda, hogy Tracer 7 lett a név, illetve megjelent a Tracer 7 GT is. Akkor már egyértelműen az volt a cél, hogy a túra szegmensben legyen egy ilyen sportos vonal, tehát a sporttúra vagy a sportos túramotor, ahogy én szoktam hívni őket, ez lett a következő állomása ennek a modellnek. 21-ben megjelent már a ledes fényszóró, volt a GT-ben például a TFT kijelző, és itt már megpróbálták egyszerre sportosra és túrásra hangolni a futóművet. És akkor elérkeztünk a 2025-höz, ami egy újabb áttörés, egy újabb nagy lépcső a Tracerek 7-es sorozatának történetében, ugyanis a 2025-ös Tracer 7-ben megjelent a fordított villa, ami azt eredményezte, hogy még sportosabbá tudták hangolni a futóművet, illetve megjelent az elektromos gázkar, ami lehetővé tette, hogy legyen két üzemmód, egy normál meg egy sport, és hát ugye megjelentek még az olyan dolgok, hogy most már mindegyik modell megkapta a TFT-t, van csúszókuplung, ABS, kipörgésgátló, szóval ez már egy a mai kornak megfelelő felszereltségű motor lett. Gyorsan ledarálom az adatokat, nem akarok ezzel senkit untatni, mert ez megnézhető az interneten bárhol. 689 köbcenti, 73,5 lóerő, 67 Nm nyomatéka. A kisebbik tömege 203 kg, a nagyobbiké pedig 212. Új formaterv, ledes világítás, két gyújtástérkép, hagyományos ABS és kipörgésgátló, 41 mm-es fordított és állítható első teleszkóp, hátsó teleszkóp is állítható mind az előfeszítésben, mind a csillapításában. Mindkét motor tartalmaz tempomatot, a motor 18 literes tankot kapott, ezzel már egészen nagy távolságot is meg lehet tenni, illetve megkapta a TFT kijelzőt és az új kezelőszerveket, amik most hódítanak a Yamaha modelleken, tehát ez az újfajta elgondolású index kapcsoló, illetve a joystickkal, annak közepével és plusz egy gombbal irányítható menü végtelenül egyszerű, nagyon könnyen navigálható. Szélesebb lett a kormány, a motor a fordított telóknak köszönhetően tudott kapni egy kéttárcsás fékrendszert rajta, 4 dugattyús radiális féknyergekkel, illetve az ülés magassága ezúttal 830 mm lett, a GT változaté az 845, ez egy kicsit magasabb, végezetül pedig kapott a motor nagyon könnyen állítható szélvédőt, az egyik kisebb, a másik pedig nagyobb kivitel. A specifikációhoz tartozik még, hogy mit lehet hozzá rendelni, gyorsváltó, amit nagyon ajánlok, bukókeret, hűtővédőrács, guminyomás-szenzor, sportszélvédő, még ennél is komfortosabb ülések, természetesen a kicsire lehet rendelni utólag dobozokat oldalra, hátra, ködlámpát, ledes indexeket, markolatfűtést és még egy csomó apróságot. Illetve a specifikációhoz tartozik még az ár, amely nagyjából 4,1 millió a piroska esetében, és a GT esetében pedig 4,7 millió.
Beszéljünk kicsit a motorozhatóságról, meg az ergonómiáról, meg az üléspozícióra és hasonló dolgokról. Üléspozíció szempontjából egy nagyon érdekes tapasztalattal lettem gazdagabb. A két motor nagyjából hasonló, de van köztük valamennyi különbség. Hát ez egészen pontosan 1,5 centiméter. De mit számít itt 1,5 centi? Na, hogyha egy nap 3-szor ülsz át az egyikről a másikra oda-vissza, és közvetlenül az egyik után a másikat meg tudod tapasztalni, akkor rájössz, hogy ez a 1,5 centi az elképesztő sok. Konkrétan annyira sok, hogy erre a motorra, amikor fölültem, szépen leért a lábam, csak hogy úgy éppen, hogy azt mondtam, hogy na, ez a felső határa annak, ami nekem kényelmes, komfortos. Majd amikor cseréltünk, és átültem a piroskára, elnézést, hogy így hívom, de rajta ragadt ez a név, tehát a normál Tracer 7-esre, azonnal azt éreztem, hogy ja, megjöttünk, ez az én ülésmagasságom, és a kettő között 1,5 centi van. Talán az okozhatta még ezt az érzést, hogy ez egy jobban tömött ülés itt a GT-n, ez pedig egy ilyen egyszerűbb kialakítású ülés, és ugye az egyszerűbb ülésnek van egy ilyen kicsit ilyen leforduló oldala, a tömöttebb ülés az egy kicsit úgy meg van emelve, és egy kicsit ilyen szélesebb is egy hangyányit. Na minden esetre ez a 1,5 centivel nagyobb, kicsit szélesebb, tömöttebb ülés nekem már magasnak tűnt, ez viszont tökéletes. Kényelmével ennek sem volt gond, leszállva 280 km után vegyesen a kettőt használva, semmiféle problémám nem volt, az ülés pozíció, kényelem az teljesen jó volt. A kormány szélessége teljesen megfelelő, abszolút jól lehet vele irányítani a motort, illetve az álló pozíciója is nagyon jó, hogy fölálltam rajta, gyakorlatilag kinyújtott kézzel szépen tudtam vele motorozni, nagyon kellemes volt. És akkor itt egy kicsit álljunk meg. Ezek ugye japán motorok, japán emberek tervezik, és nagyon sokan használják a világban, köztük európaiak is, mondhatnánk. De ez így most ebben az esetben nem igaz. Képzeljétek el, hogy a Yamaha meglépte azt a számomra totálisan meglepő lépést, hogy egyrészt ezt a motort Európában terveztette meg, konkrétan Olaszországban, és hát Franciaországban gyártatta le. Ide tartozik, képzeljétek el, az első esti vacsoránál úgy volt az ültetés, általában ahogy lenni szokott, hogy a régiós motoros társakkal együtt ülök, tehát most a svájciakkal, az osztrákokkal, volt ott még 2 szék üresen, és egyszer csak jött 2 szerény fiatal srác, ilyen, hát 30-nál nem lehettek idősebbek, bemutatkoztak, a designer csapat volt, köztük a formatervezője ezeknek a modelleknek, egy nagyon fiatal olasz srác. Hát én először köpni nem tudtam, hogy lehetek ennyire szerencsés, hogy leültetik mellém annak a motornak a tervezőjét, amit másnap ki fogok próbálni. Végtelenül szimpatikus fiúk. Az az igazság, hogy nem akartam megtörni azt a kellemes, baráti beszélgetést, ami ott kialakult, azzal, hogy előveszek kamerát, úgyhogy ezért nem is kezdtem el ott interjúkat készíteni. Viszont egy nagyon jót beszélgettünk, és föltettem olyan kérdéseket, hogy hát mennyire szóltak bele azért a japánok a tervezésbe, és hát így mondták, hogy hát annyira azért nem. Tehát őket is meglepte, hogy azért elég komolyan szabad kezet kaptak. És azért, ha megnézitek ezeket a formákat, főleg nekem a piroska nagyon tetszik, a kicsi szélvédője miatt, ez nekem sokkal jobban bejön, mint a nagy lapátfül. Hát azért ezen látszik, hogy azért az olasz érzék az benne van. És hát ettől egy kicsit előtört belőlem az európai identitás, amit oly sokszor szoktunk vitatni, vagy vitatkozni rajta, hogy létezik-e egyáltalán ilyen. És hát megmondom őszintén, olyan büszke voltam, hogy kihúztam magam, hogy na, látjátok, ez egy európai motor, akármennyire is Yamaha, és hát ugye a gyártás, hogy Franciaországban gyártják ezeket a motorokat, és ez meg is látszik egyébként a minőségen. Nincsenek olyan megoldások, amire úgy szégyenkezni kéne. Egyszerű megoldások vannak, hiszen ez nem egy 7-8-9 millió forintos motor, hanem ez egy a 4 milliót éppen meghaladó árkategóriájú motor, ez meg ugye 4,7, tehát ez olcsónak számít a mai árazás mellett, de a kinézete, az anyaghasználat nem tudok belekötni. Beszéljünk egy kicsit a menet tulajdonságokról, kezdjük rögtön a gázreakcióval. Ezt az elektromos gázkart, ezt elég jól behangolták. Az ereje, az a rugóerő, ami visszahúzza, ami adja azt az érzést, hogy ezt te húzod, az nem túl erős, nem kell túl erőlködni vele, viszont ha meg ennél könnyebb lenne, akkor túl érzékeny lenne a gázkar, szóval ez egy ilyen jól eltalált, kiegyensúlyozott gázkar. Aztán nézzük a fékeket, az egyik ilyen előzésnél én még befértem, a mögöttem jövők meg már nem, úgyhogy el tudtam egy kicsit húzni a csapattól, mondom, itt az ideje tartani egy fékpróbát. Csinálunk egy fékpróbát, jó? És nem jön mögöttünk senki. 70-ről. Amikor ilyen finoman használtam a féket, akkor úgy azt éreztem, hogy hát igen, azért ezt, hogyha nagyobb fékerőt akarok elérni, akkor ezt meg kell húzni rendesen. Na most, amikor meghúztam rendesen, akkor viszont meg nem gondolkodott, hogy úgy beharapta a féktárcsákat, azt
megálltam. Én magam meglepődtem, hogy milyen gyorsan megállt. ABS dolgozott szépen, nem vesztettünk stabilitást, kiegyensúlyozott maradt a motor, kicsit bólintva megállt. Kormányzás a következő témakör, illetve a mozgékonyság. Fölírtam magamnak, hogy majd vizsgáljam meg azt, hogy a súlykülönbséget éreznie. Szerintem érezni, és ezért is nekem a piroska volt inkább a kedvencem, mint a GT. Nekem az a plusz 9 kg az igenis számított. Mind a kettő nagyon jól irányítható volt, nekem a sima feküdt jobban. Jöhet rögtön a szélvédelem következő témaként. Megint csak piroska nyert, mert nekem mind kinézetre jobban tetszik ez a szélvédő, mind pedig a mérete jobban fekszik. Az én új mániám az a tiszta levegő. A tiszta levegő, és ezt nem a budapesti smogra értem, hanem arra, hogy nincs benne turbulencia. Ugye halljuk motorversenyeken, hogy turbulens levegőbe ment, az történt. Ez a szélvédő az alsó állapotában semmilyen turbulenciát nem kavart a sisakomra. Ez azt jelenti, hogy ugyan bogarakat kaptam, de a levegő az szépen siklott el a sisakom mellett, nem mozgatta a fejemet, nem csinált semmit. Menet közben nagyon jól állítható, hogy fölhajtasz itt egy kart, fölhúzod, visszarögzíted vele. A felső állásában, autópályán jó volt, hogy föl lehetett húzni, mert egy kicsit beljebb buktatod a fejed, és megvan a szélvédelem, tudsz gyorsan menni. Viszont, hogyha kinyújtott testtel egy ilyen szép délceg büszke pozícióba ültem a motoron, akkor azért volt ez a buffogás a fejemen. Na ugyanez a GT esetében már az alsó állásnál is buffogtatta a fejemet, a felső állásnál meg mondjuk jobban be tudtam mögé bújni, kevésbé kellett egy kicsit levinnem a fejemet mondjuk az autópályán, mert mind a kettővel tudtam autópályán menni, úgyhogy ez meg inkább a hosszú távú túrázóknak, akik esetleg akarnak autópályán menni egy-egy napot, hogy valami más helyen legyenek, mint ahol addig voltak, azoknak jó lehet. Nekem mind kinézetre, mind az én motorozási stílusom, illetve az én igényeimnek ez sokkal inkább megfelelt. Az ülés komfortja mind a kettőnek nagyon jó, ugye a GT egy kicsit magasabb, egy kicsit puhább az ülés, valószínűleg ez egy ilyen 4-5-600 kilométeres túrán már kijönne, hogy azon kényelmesebb ülni, de egyébként erre is rendelhető komfortülés. A következő téma a kedvencem, a kinek való ez a motor. Hát például nekem lett volna való, ugyanis én egy 54 lóerős, mindenféle elektronika nélküli motorról ültem át egy 105 lóerős, IMU-val ellátott full fejlett motorra. Nos, ez nem biztos, hogy a legokosabb döntés volt, mert hogyha például beiktattam volna egy ilyen kis piroskát a két lépcsőfok közé, akkor azzal azt nyertem volna, hogy hamarabb és rendesebben megtanulok motorozni. Ugyanis ez a motor megtanít motorozni, ezen a motoron váltogatnod kell, ezt a motort folyatnod kell a szerpentinen, itt nincs olyan, hogy motorerőből megoldom, és majd aztán a túlzásba vitt motorerőt az IMU majd visszaszabályozza, és mindenféle visszajelzés nélkül azt hiszem, hogy tudok motorozni, közben meg kiderülne, hogy nem, hogyha kikapcsolnám az elektronikát. Na ezen a motoron büntetlenül tudod ezeket megcsinálni, hát az előbb ezt már hogy nagyjából kirészleteztem, ezzel a lóerő mennyiséggel büntetlenül tudsz hibákat elkövetni, ez a motor barátságosan fogja megmutatni a saját határait, illetve ezzel együtt a te határaidat is, és akkor így szépen tudod azt megtapasztalni, hogy milyen az, amikor egy motornak eléred a határát, és így meg tudsz tanulni gyakorlatilag váltani, kigyorsítani, folyatni, kanyarodni, nagy kanyartempót elérni, mert hát ehhez a motorhoz szükséged van erre a tudásra, és az a motor meg fogja neked tanítani. Hogy ajánlom-e ezt a motort abszolút kezdőknek? Amúgy igen. Nagyon sokszor van az az érzésem, ezt azért hadd mondjam el, főleg az offroad motorom kapcsán, hogy hát ez állandóan le akar engem győzni. És nagyon sokszor azt érzem, hogy nem én motorozok a motoron, hanem a motor motorozik rajtam, vagy viszel engem motorozni, és nem azt csináljuk, amit én szeretnék, hanem azt csináljuk, amit a motor akar, és hát vagy fönnmaradok rajta, vagy nem, azt majd én döntsem el, de hát a motor így fog menni, ahogy. Na ezzel a motorral nem lesz ilyen problémátok. Ezzel a motorral élvezeteset fogtok tudni motorozni, és nem akar legyőzni titeket. Nem akarja legyőzni a rajta ülő embert, hanem egy társ. Tudom, ezek ilyen emocionális szavak, mondatok, de hát a motorozás az emóciókról szól, ez sosem a racionalitás. Motoron közlekedni, illetve elmenni motoros túrázni, az nem egy racionális döntés, az igenis az érzelmekről szól. Na de visszatérve, ha kezdőmotoros vagy, válasz egy ilyen kis piroskát, és boldog leszel vele, imádni fogod. Lehet, hogy meg se haladja majd a te tudásodat, lehet, hogy örök életre ez lesz a motorod, mert azt mondod, hogy te megelégszel ennyivel. Aztán, ha nem, akkor néhány év múlva, mivel új motorként vetted, el fogod tudni jól adni, vagy becseréled a kereskedőnél egy nagyobbra, és akkor úgy fogsz átülni egy nagyobb motorra, hogy a leckét elvégezted, hogy megtanultad, hogy nem hagytál ki lépcsőfokot, hanem igenis eljutottál arra a szintre, hogy te neked már való egy nagyobb motor. Vagy megragadsz ezen a szinten, és boldog ember leszel egy életen át, mert motorozgatsz egy jó motoron, tök jó utakon. Hát kell ennél jobb? Hát nem. Na, ugye? Ha meg
nagy túrázó vagy, tehát nagyobb távokat teszel meg, fontos neked esetleg a 2 személlyel való motorozás, akkor vegyétek a GT-t, az ugye egy kicsit nagyobb, egy kicsit robosztusabb, a szélvédelme jobb. Ha meg egy másik irányból közelíted meg, hogy kategóriákat váltasz, nem erőben, hanem irányban, tehát mondjuk elsőnek vettél egy Nakedet, egy MT-03-at, vagy egy MT-07-et, akkor arról is érdemes egy ilyenre átülni, hogyha te már inkább túráznál, ha már inkább a túra, komfort, az fontosabb lett neked, mint egy Nakeden az, hogy vágod a szelet. Hogy alacsonyabb embereknek ajánlanám-e? Szerintem kell üléspróbát tartani. Mert az, hogy könnyű, az azt jelenti, hogy ha csak lábújhegyen érsz le, akkor is már jó vagy. Ezzel nem terepezel, itt nem kell olyan stabil, teljes talpas útfogás. Szerintem alacsonyabb emberek is megpróbálkozhatnak ezzel. Hát nagyon egyszerű, bementek egy kereskedésbe, fölültök rá, fölpróbáljátok, mint egy kabátot vagy egy nadrágot. Ennyi. Na, körülbelül ennyit tudok elmondani, hogy kinek való ez a motor. Szerintem átjön. Utolsó téma a mi nem tetszett dolog. Hát igazából nem sok minden volt, ami nem tetszett. Talán azt tudnám mondani, hogy én egy kicsit nagyobb helyet hagynék itt a kézvédők mögött, tehát nekem egy kicsit közel van ez a kézvédő a markolathoz. Aztán van a hátsó ülésnek a zár szerkezete, ami így az oldalába a motornak be van süllyesztve, és hát azt nagyon nehéz megtalálni. Most ez is megint egy olyan kérdés, hogy kinyitogatja a hátsó ülést, amiben egyébként van egy kis tárolórekeszlet, egy pénztárca pont elfér benne. Nem sokan nyitogatják, de én például a hangfelvevőt szoktam odarakni, úgyhogy én állandóan nyitogatom, és hát mindig keresni kellett a kulcsjukat. Ez volt egy kicsit olyan furcsa. Futóműven én állítanék, az biztos, tehát így ezekhez a szerpentinekhez én fölkeményíteném az elejét. Nekem egy kicsit puha volt, de állítható. És hát az utolsó kérdés, amit mindig megkapok a kommentmezőből, úgyhogy most már előre válaszolok rá, vennéd? Hát kellett volna, hogy vegyem. Én úgy érzem, hogy sokkal jobb motorossá váltam volna, hogyha ezt a lépcsőt nem hagyom ki, mert ez a motor megtanít olyan dolgokat, kigyakoroltat veled olyan készségeket, amire később szükséged lesz egy erősebb motoron. Ezeket én tréningeken próbáltam meg elsajátítani, pedig ezen a motoron mindenféle tréning nélkül egyszerűen csak, hogy használod pár évig, az alatt ezeket a készségeket össze tudod szedni, úgyhogy kellett volna vegyem. Ez a válaszom arra, hogy venném-e. Azt hiszem, ezt a témát kiveséztük. Júliustól ez a motor ott lesz a kereskedésekben, úgyhogy menjetek el a hozzátok legközelebb eső Yamaha kereskedésbe, üljetek föl rá, nézzétek meg, hogy van-e tesztmotor, ha van, akkor vigyétek el egy körre, és hogyha tetszik, akkor vegyétek meg a piroskát vagy a GT-t. Köszönöm szépen a Yamaha Motor Hungary-nek, hogy meghívott erre a tesztre, nektek pedig, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett, iratkozzatok föl, tudjátok, ez nagyon fontos, ezzel tudtok egy kis üzemanyagot tölteni a csatorna tankjába, hogy ezzel a szép metaforával éljek. Nem nyújtom a szót tovább, menjetek motorozni, sziasztok!